Üdv mindenkinek, sziasztok! Ebben a mai videóban egy hordozható energiaállomást fogunk tesztelni. Kínai barátaink a Geekbuying-tól látták biztos az előző napelemes és powerbankos videókat, vagy powerboxos videókat, és elküldték nekem ezt a Fossibot F800-as nevezetű hordozható energiaállomást, ami hasonló paraméterekkel bír, mint az eddig letesztelt dolgok, de nagyon hasznos funkciói is vannak. Én már belekukkantottam a dobozba, mint például a szünetmentes tápegység funkció, ami itt a szigetüzemű napelemes rendszereknél sokszor sarkalatos pont volt, hogy jogilag mégis hogy is van ez, úgyhogy ez biztosan teljesen legális, és hát igazából ez is egy mikro szigetüzemű rendszerként lehet használni. Már így belekukkantva a dobozba, nagyon jó minőségi cucc, sok ilyen kínai gagyi van úgymond, de ez tényleg egy nagyon minőségi cucc, mind a súlya is, illetve lítium vasfoszfát cellákból van megépítve, tehát nem is tűzveszélyes, vagy mondhatni kevésbé tűzveszélyes, mint a lítium-ion. Úgyhogy kukkantsunk is bele a dobozba, és nézzük meg, hogy mit tud ez a ketyere. Csomagolás elég igényes. Még egy zacsiba is beletették, és voilà! Na, úgyhogy nézzük is meg közelebbről. A készülék egyébként doboz a dobozban érkezik, úgyhogy jól be van csomagolva az eredeti csomagoláson kívül is. Na, és mielőtt belecsapnánk a lecsóba, csak egy pár száraz adat itt a technikai specifikációkból. Ugye 800 wattos tiszta színuszos inverter található a készülékben, 6,5 kg, tehát elég vaskos a súly, azért megvan a súlya, 512 wattórányi akkumulátorkapacitás, az MPPT az 11,5 volttól 50 voltig tud működni, 8 ampert köthetünk rá maximum, ez egy 200 wattnál teljesítményi nem lehet több. Alul láthatjuk, hogy van rajta USB-ből is bőven, de ez majd kicsit később itt, amikor látjuk képen, jobb lesz. -10 és plusz 40 fok között képes működni, és ami még itt érdekes, ugye alul az akkumulátor specifikációknál, hogy ilyen 40-135-ös lítium vasfoszfát cellákból áll össze a dolog, ez ilyen hengeres formájú, mindjárt már ide bevágok egy képet róla. Egy-két érdekesség még itt a dologból, amit itt a könyv mutatott ki, hogy lehet használni UPS funkcióban is, tehát az azt jelenti, hogy ha rádugjuk közvetlen a 220-ra, és fel van teljesen töltődve, akkor átengedi magán kvázi, tehát nem az aksival fog működni, és hogyha viszont elmegy az áram, akkor ugye ugyanúgy meghajtja a berendezéseket. Szerintem ez egy nagyon hasznos funkció, mármint ilyen önvédelmi dologból is, mert kvázi mindig feltöltve tartjuk az aksit. Láttam már is tesztvideókat ilyen powerbankokról, amik ugye, hogyha sokat tároljuk, akkor ugye lemerül, és ezt elvileg hagyhatjuk akkor így bedugva is. Lehet még továbbá autóról tölteni, meg minden ilyen nyalánkságok, de ennyit a könyvről, úgyhogy nézzük fizikálisan. A készülékhez kapunk ugye egy XT60-as csatlakozót, illetve MC4-es csatlakozókkal ellátva, így egy napelem táblára minden további nélkül rá tudjuk dugni, és ezt pedig az oldalába tudjuk csatlakoztatni, illetve kapunk még hozzá egy jó vaskos 220-as töltőkábelt, ugye ez szintén egy hasonló, mint egy sima számítógép tápkábel. A készülék így egy ilyen elég letisztult formát kapott, kezelése is végtelenül egyszerű, ugye egy hosszú gombnyomással be tudjuk kapcsolni a főkijelzőt, ugye így csak igazából érdekel maga a powerbank, nem teljesen feltöltve érkezik, már egy picit én töltöttem rajta, ezt írják is a könyvébe, hogy első használatkor tegyük meg. Van rajta szivargyújtó ajzat, ugye, amit az előzőről hiányoltam, 10 amperes, nem csak ez a kis szivargyújtó, vagy nem csak ez a kis DC csatlakozó, de itt mind a kettő megvan, és ezt egy külön gombbal tudjuk kapcsolni, amikor ugye megjelenik a két piktogram, hogy ugye tehát a szivargyújtó, illetve ez a kimenet aktív. Találunk még rajta USB-ket, ugye 2 darab QC3-as, tehát ez az USB-A csatlakozó, ugye ez is már tudja a gyors töltést, illetve a korábban már taglalt PD töltést is tudja, ami nagyon hasznos. Ugye 2 darab 20 wattos PD töltő, és van rajta egy 100 wattos is, amire akár a laptopunkat, meg akármit is tudunk tölteni, úgyhogy van egy nagy teljesítményű kimenetünk is, ezt szintén egy-egy gombbal tudjuk itt kapcsolgatni. Van a klasszikus lámpánk, ami egyébként egy 1 wattos LED, de jól jöhet, ugye SOS funkciója is van, még egyszer csak villog, így pedig kikapcsol.
Ha oldalra fordítjuk, ugye itt található a 220-as csatlakozó, ide tudjuk csatlakoztatni a mindenféle perifériákat, ugye egy darab 800 wattos, és ez folyamatosan le tudja adni. Sajnos peak teljesítményt nem adnak meg, tehát hogy pillanatnyiban mennyit bír, de majd egy-két berendezéssel le fogjuk tesztelni. Itt találtam még továbbá egy ventilátor, de ventilátor az ugye a másik oldalán is található, tehát dual fanos, egyik oldalról egyik szív, másik fúj, tehát elég jó a hűtése is, és itt található a napelem, vagy szivargyújtó ajzat, ugye ez, amit korábban beszéltem, ezzel a kábellel itt tudjuk tölteni, illetve a 220-as csatlakozó is, és fontos, hogy mind a kettő tud egyszerre tölteni, és úgy még gyorsabb, és külön kiemelném, hogy a 2 darab bemenet egyszerre használható, azaz, hogyha napelemmel töltjük egyszerre, vagy adott esetben esetleg szivargyújtóval is tölthetjük, tehát a két bemenet teljesen külön kezelendő. Ha 200 wattnyi napelemmel töltjük, akkor a kettő egyszerre tud tölteni, tehát innen jön akár 200 watt, innen 400 watt, és így akár egy óra alatt is feltölthető az egész. Ez egy nagy piros pont nekik, hogy beépített a töltő. Nem egy külön ilyen bumszli adaptert kell hordoznunk magunkkal, hanem egy számítógép kábellel végül is bárhol tudjuk tölteni, és 400 wattos a töltője, ami azt jelenti, mármint a 220-as részről, ami azt jelenti, hogy egy másfél óra alatt teljesen lemerült állapotból fel tudjuk tölteni az egészet. A használati útmutatójában van róla szó, hogy ide tudunk csatlakoztatni egy szivargyújtó kábelt, egy ilyen hasonló csatlakozóval, de sajnos ez nem része a készletnek. Egy ugyanilyen csatlakozó, egy ilyen XT60-as csatlakozót, ha csinálunk egy szivargyújtó ajzattal, vagy egy szivargyújtó dugóval pontosabban, akkor akár autóban is tudjuk tölteni, bár itt felhívja a figyelmünket a gyártó, hogy általában ezek 100-120 wattot képesek leadni a szivargyújtó ajzatok, ugye, és itt halmozottan tovább tart a töltés, de végül is, hogyha utazunk, akkor tudjuk tölteni szivargyújtóról is menet közben, ha több órát vezetünk. Persze csak járó motornál ajánlatos, mert különben leszívja az aksit. Na most pedig ide készítettem néhány fogyasztót, hogy feszegessük a határokat. Hát ilyen kisebb berendezésekkel, mint turmix gép, meg habverő, ilyesmivel nem is akarok most kínlódni, mert azokat biztosan elviszi, hanem megnézzük ezzel a fűtőtesttel, ami 400 wattonként állítható, tehát ez egyszer 800 watt, illetve itt van a Flex barátunk, amit a legutóbbi tesztben sokan kritizáltak, hogy ugye az is elindította a kisebbik, ez 670 wattos papírforma szerint ez a kis Flex, de hogy nem vágtam vele, úgyhogy most fogunk is vágni vele közbe, ha nem is vágjuk el ezt a vascsövet, de legalábbis belevágunk. Úgyhogy elsőnek is nézzük meg, hogy mit muzsikál ezzel a 4 vagy 800 wattos ketyerével, beledugjuk elsőnek is. Itt az oldalán van egy gomb, ezzel tudjuk a 220-as kimenetet, az invertert életre kelteni. És már is valamilyen, ja, már fel volt kapcsolva minden, úgyhogy egyből gajra is vágta. Na, most jó lesz, igen, úgyhogy nézzünk először 400 watttal. Egyébként a fogyasztás is mutatja rajta, ő szerinte 366 wattot eszik a dolog, és egyenlőre a ventilátor sem megy benne, ugye csak abban az esetben fog menni, amikor már ugye melege van, és egyik oldalról szív és fúj, tehát dupla ventilátor van benne. Nézzük meg 800 wattal. Hát igazából 600, 714 watt, 723 watt, gond nélkül. Hát azért rányomom a harmadikat is. Na? És mind a három megy. 850 watt. 850 watt. Érdekes egyébként, mert kicsit mintha visszavette volna a fényerejét, de nem főzi le magát, pedig így már elvileg 1200 wattnak kéne lenni. 850 wattnál stagnál a dolog. Na, úgyhogy a 800-at azt biztosan tudja. Úgyhogy nézzük, jöhet a Flex. Egy szemüveget felveszek, mert szikrát nem szeretnék a szemembe. Inverter kimenet aktív, és így valahol arra fogok vágni. Na, nézzük. Hát így üres járatban 230 watt.
Ez sima! Na hát, mint látjátok, jó nagy vastag korong van rajta. Nem azért erőlködött, mert nem bírta elvinni, de ezt is így simán belevágott, úgyhogy szerintem erről simán tudunk flexelni a kis flexel. Ez is pipa. Na, most pedig menjünk és nézzük meg, hogy egy általánosabb háztartási problémát, hogy például egy gázkazánt, vagy esetleg elvisze egy hűtőt, egy nagyobb háztartási hűtőt. Ugye kompresszoros berendezéseknél mindig gond szokott lenni az indító áram, hogy akkor nagyobbat vesz fel, úgyhogy most meg fogom nézni a hűtővel. A hűtő egy ilyen jó nagy fagyasztós alulfelű hűtő, úgyhogy most mindjárt ebbe beledugom itt. Most megnézzük, hogy mit csinál vele. Csatlakoztattam. 204 watt. És megyen szépen. Igen, még direkt rányomtam ezt a szuperkult, hogy dolgozzon, úgyhogy a hűtőt az simán viszi. A következő tesztalanyunk egy jó öreg Fake C21-es kazán. Annó még meg volt itt nekem csinálva, hogy ki lehessen húzni. Éppen. Be is indult, mert ugye hát itt most a termosztát vezérlés ilyenkor ki van iktatva. De látjátok, szépen viszi. Keringető szivattyú, minden. Ilyen régi Grundfos keringető szivattyú van. Így akár erre, akár pedig a vegyes tüzelés, hogyha úgy van megcsinálva, akkor arra is tudjuk csatlakoztatni. Úgyhogy újabb pipa, plusz pont a full sinuszos inverternek. Közben eszembe jutott még itt ez a jó öreg leheles fagyasztó láda. Hát nem is lehel, de hát nem mostani csirkevál se. Tehát biztos nem valami energiatakarékos. Mindenkinek, hogy jaj, meg de romoljon a hús. 2 napig nincs áram. Jó, hát nem 2 napig, de valameddig. Na nézzük, hogy ezt elviszi-e. Na, benyomtam. Rányomjuk itt is a szuper fagyasztót. 600 watt is volt, láttátok? 600 watttal indult a történet, de simán elketyegteti. Utána már csak 100 watt. Na hát látjátok, ezért van az, hogy a nagyobb inverter kell a kompresszorhoz, de úgy látszik ez a 800 watt azért, pedig egy 1000-es már szokott kelleni egy kis hűtőhöz is, de simán elindítja. Na nézzük meg megint. Szuperfíz le. Szuperfízen. Hoppá, 730. 730. Most nagyon kitart ez a 730. Na hát. Azért ez nem valami energiatakarékos hala. Lehet, hogy ki kéne cserélni ezt a fagyasztóládát. Na mindegy. De bírja. Na most pedig az inverter részének tesztelése után következzenek az USB-s perifériák. Egy laptop. A korábban már bemutatott 100 wattos PD töltőkábel, ugye, amihez vannak ezek az átalakító fejek, és akkor egyszerűen csatlakoztatom a laptophoz. Ugye fontos, hogy a 100 wattos részbe dugjuk, ugye, ne a 20-asokba. És akkor gyönyörű szépen tölti, feltéve, ha bekapcsolom a kimenetet. És mutatja is, hogy hány wattot vesz fel éppen a laptop, hát közel most teljesen fel van töltve. Egyébként még az is tök jó, hogy ugye a becsült fogyasztáshoz képest ő satszolja, hogy ugye hány óráig lesz ez elég, ez a fogyasztás, tehát most így félig feltöltött állapotban elvileg egy 15-6 órát tudunk laptopozni róla, és itt látszik is, hogy szépen tölt. Természetesen ugye tölthetnénk az inverteren keresztül a gyári laptop töltőjével is, de így sokkal gazdaságosabb, mivel nem kell 220-ra fel, aztán pedig vissza 19-20 voltra játszanunk a feszültsége, és sokkal kevesebb a veszteség. Jó, most nézzünk meg egy sima telefontöltést. Megy. 11-13 watt.
és kb. Ugyanazt mutatja, mint ez a töltőkábel. Természetesen ez működik ugye a klasszik USB átcsatlakozóval is. Gyors töltés. Hát a szivargyújtó ajzatot azt most nem fogom tesztelni, mivel hát ezt gondolom mindenki el tudja képzelni. 10 amper, 12 volton, az egy 120 wattos berendezést tudunk így beledugni. Most nézzük meg, hogy ha bedugom az áramba, akkor mit csinál? És már is észrevette, hogy töltődik, és ugye megprognosztizálja nekünk a töltési időt is. És amiről korábban beszéltem, ugye, hogyha ilyenkor most nem fog teljesen feltölteni, de ha teljesen fel lenne töltve, és csatlakoztatnánk valamit ide a 220-as részébe, akkor igazából nem az akkumulátorból használja az inverter, hanem úgymond átáll egy bypass módba, ez le is van írva a könyvében, tehát nagyon okos, kíméli az aksit, úgymond a toppon tartja, és mégis szünetmentes tápként is tudjuk használni. Hát a prognózis szerint 41 perces és vége ez a feltöltés, és mint látjátok 400 watt a töltője, vagy a töltő áram. Ilyenkor még közben napelemet is dughatnánk rá, és akkor akár 600 wattal is tudjuk tölteni. Ugye nincs annyira hideg, hogy ezt kipróbáljuk, bár elvileg gondolom, hogy jó benne a BMS is, és ugye lítium vasfoszfátnál meg majd 0 fok alatt nem szabad tölteni, meríteni lehet, de tölteni nem. Úgyhogy valószínűleg a BMS ezt megoldja nekünk, hogyha már esetleg túl hideg lenne, akkor nem engedi tölteni. Na, most már nincs más hátra, csak a napelem részének a letesztelése, a napelemes töltés letesztelése. Bár így november dereka táján már kicsit nehezebb így kifogni egy napsütéses napot. Úgyhogy mivel most esik az eső, így ezt egy másik napon fogom megtenni, de ti ebből nem fogtok semmit észrevenni, mert ide bevágom. Hát így novemberben már nem igazán ideális a nap beesési szöge, mint látjátok, ugye, hát már eléggé alacsonyan jár, úgyhogy fel is kellett emelnem, hogy ugye süsse az alját is nagyjából. Ez egy 335 wattos napelem, ugyanis a hozzá tartozó 200 wattost most nem küldték el hozzá, csak így panel nélkül. Ezt már alapesetben nem kéne rákötni, mivel ugye túl nagy, de most ugye nem valósulnak meg az ideális körülmények, úgyhogy nem fogja tönkretenni, de nyáron ezt már nem kéne így megcsinálni senkinek. Úgyhogy látjátok, hogy próbálok így árnyékolni, hogy látszódjon. Ilyen 96-7 wattal tölt, és ugye csak egyszerűen semmi más dolgunk nincs. A gyárilag MC4-es csatlakozóval szerelt panelünket ezzel a kábellel rádugjuk, és ide becsatlakoztatjuk, és már is megy. Ugye itt írja, hogy ezzel az intenzitással most 78%-ra van merülve, csak eléggé ellenfényes a dolog, hogy 96 percig tartana, amíg feltölteni, úgyhogy ez a funkció is szépen működik. Kijöttem itt az utolsó teszt elvégzésére, és ugye kapott most egy ilyen okos fogyasztásmérőt, egy ilyen tujásat, amire már rögtön be is indult itt neki ez a UPS módja, nem tudom mennyire látszik, ott mutatja, hogy UPS, és ha kihúzom ugye a tápot, akkor eltűnik, de ugyanúgy megy tovább most nem méri a kimenetét úgy, de ugyanúgy világít a okos konnektor, úgyhogy ugyanúgy aktív, és ha visszadugom, akkor pedig észreveszi, hogy van. Még most egy picit kezd tölteni, de igazából most fel volt töltve, úgyhogy ez csak ilyen minimális töltekezés lesz. Úgyhogy indítom is a tesztet a 400 wattos hősugárzóval. Ugye kap egy ilyen túlja okos konnektort, amit majd itt a végén le tudunk, ugye meg tudjuk nézni, hogy mennyi volt a hatásos energia, ami kijött belőle. Na, visszanéztem a felvételt, és 1 óra 20 perc után állt meg, azaz 1,3 óra, hogyha a telefon szerint nézzük, hogy egy durván 365 wattal számolva,
az olyan 474 wattóra. Nyilván itt ugye hozzá kell tenni azt is a dolgokhoz, hogy ugye valamennyi veszteség van az inverter miatt, tehát az 514 wattórából, ami a hivatalos kapacitása, az inverter hatásfoka miatt bukunk, tehát hogyha itt az USB-n, vagy közvetlenül a 12 voltos ajzaton keresztül, vagy valamilyen kisebb feszültségen vettük volna ki, hogy nem használunk invertert, akkor akár még az 500-at is túlszárnyalhattuk volna. Na, hát az okos konnektor szerint ugye a november hónapban csak ez a fogyasztás volt, és 0,4 kW a mai nap, tehát itt azért egy 0,1-el elmarad az előbb mértektől, vagy a számítottaktól. Szerintem hozza azt a formációt egy nagyon minimálisra, mondom, az inverter mód miatt, de szerintem megvan ez a fél kilowattóra kapacitás. Na, hát ez lett volna a kis hordozható energiaellomásunk tesztje. Úgyhogy látjátok, hogy napelemről is remekül lehet tölteni, bár nem volt hozzá éppen megfelelő méretű napelemem, de egy kis csalással így meg tudtam oldani a teszt erejéig. Egyébként lehet hozzá kapni ugyanebből a márkából ilyen kihajtogathatós mobil napelemet, 200 wattosat, és ez már sokkal jobb minőségű, mint a korábban a csatornán bemutatott napelem, ugyanis ez ilyen fix, ilyen üvegszálas anyagból van, nem pedig ilyen szövetes burkolata van, és ezt akár egész nyáron is kínhagyhatjuk a napon, nem fogja megenni ezt a szövetét a nap. Úgyhogy akár otthon is használhatjuk egy ilyen hűtő ellátására, vagy valami, tehát mindegy, tényleg egy mikroszigetüzemű rendszert, egy pár berendezést. Ez a 800 watt igazából már annyira nem kevés, főleg, hogy full színuszos az inverter, tehát akár hűtőt, ilyesmit simán el fog vinni, még akár kettőt is, és aki nem szeretne otthonra a házára felrakni egy komplett napelemes rendszert, vannak belőle egyébként nagyobb teljesítmények is, de akár még ezzel is, hogy hűtőt simán elvisz, vagy akár kempingezéskor, vagy horgászatkor is tök jó szolgáltat tehet. Nekem is jó szolgáltat fog tenni a lakóautóba egy ilyen tartalék energiaforrásként, meg tök vagány, hogy csak így kirobod az autó mellé, és akkor már lehet róla töltögetni telefonokat, hangszórókat. Sokszor nekem is probléma volt, hogy mindig ki kellett húzni ilyen kábeleket, meg hosszabbítókat, stb. Úgyhogy én bátran ajánlom mindenkinek. Kidolgozásában is tényleg egy ilyen minőségi termék, úgyhogy egy fogásra meg minden látszik, hogy azért dolgoztak vele a kínai mérnök urak, ugyanis hát tök jó itt a maga a menürendszere, meg a kapcsolók, a kis kijelzője, egyszerű, de nagyszerű. Úgyhogy a videó leírásában találtok egy linket, ahol meg tudjátok vásárolni. Az ára körülbelül mostani árfolyamon olyan 110 000 forint, nyilván a kuponkóddal még kaphatok egy kis kedvezményt belőle, de nyilván az árfolyam függvényében változhat. Remélem, hogy tetszett a videó, ha igen, akkor ne felejtsetek el nyomni rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek meg, és tartsatok velem legközelebb is. Minden jót nektek, sziasztok!